Mehet. Tehát felemelem a 150 köbcenti vizet, ami 1,08 Newton-méter munka. Beleöntöm ide a felső membrán fölé úgy, hogy átfolyjon a töltsérbe. Átfolyik a víz a töltsérbe, és megjelenik a víz a töltséren, lefolyik, és kiegyenlítődik. Az 1 kg súlyt ráhelyezem úgyhogy látszódjon az 1 kg, ráhelyezem a alátétre 1 kg 10 dekát. Kinyitom a csapot, és akkor lehet látni, hogy a folyadék átáramlik 0,023 méter úton, ez a lökethossz, a töltsérbe. Majd kiegyenlítődik. Egy picit megemelem, hogy teljesen elérte a felső lökethosszat, látjuk, hogy elérte. Elzárom a csapot. Látszik, hogy itt a víz a felső holdponton van. Kiveszem az 1,1 kg-ot, ami összesen ezen a lökethosszon 0,23. Igen, Newtonméter. Newtonméter. Majd kinyitom a csapot, alulról is mutassad, és lezuhan a víz. És az úszó is alsó helyzetbe kerül. Az úszó is alsó helyzetbe kerül. Jó, megnézzük.